Ahogy megígértem nektek, akkor most beszéljünk a kártevők elleni védekezésről. Én előnyben részesítem a természetes védekezési módokat, ami biológiailag nem károsítja, vagy nem annyira károsítja a környezetünket. Rengetegféle dolog van forgalomban. Az első és a leghasznosabb, azt gondolom, például tripszek ellen ez a kiakasztható kék papír. Ez a két oldalán el van látva egy ragacsbevonattal, amire ráragadnak a tripszek. Ez egy nagyon jó indikátor egyébként, azaz megmutatja nekünk azt, hogy milyen populációja van a tripszeknek. A másik egy ugyanilyen ragacsos papír, ez a sárga ragacsos papír, azt itt láthatjátok is már kirakva. Ő az egyéb nem csak kártevőket, hanem sajnos egyébként minden rovart vonz, hiszen sárga szín, a sárga szín az vonzza a rovarokat. Ez is egy nagyon jó indikátor arra, hogy megmutassa, hogy milyen rovarok találhatóak meg nálatok, amikhez esetleg be kell avatkozni. Említettem ugye a természetes módszereket. Én nagyon szeretem a hasznos ragadozó állatokat, mint például a katicabogár. De hogy egyébként a katicabogáron és az imádkozó sáskán kívül is van még rengetegféle hasznos ragadozó rovarunk. Vannak olyanok, amiket mesterségesen tenyésztenek és megvásárolhatók az interneten. Ez az egyik, ez a Koppert által forgalmazott ragadozó atka. Ez az atka, ez egy pókszabású kis állat, olyan iciri-piciri, hogy szabad szemmel alig lehet igazából látni. Ő arra való, hogy a takács atkákat kordában tartsa, mert hogy velük táplálkozik. A másik atka az szintén egy Koppert termék, ez az atka pedig a fehérlegyek, a tripszek ellen való, velük táplálkozik. Rengeteg ilyen atka van egyébként forgalomban, mindegyiknek megvan a saját rovara, amivel táplálkozik. Aztán vannak még a ragadozó parazita darazsak, az például egy ilyen termék. Róluk is azt kell tudni, hogy parazitálják az ellenséges, illetve azokat a rovarokat, amikkel táplálkoznak. Ez az Erkál termék, ez például kifejezetten az üvegházi molytetőre hasznos, mert hogy a petéibe belepetézik, tehát a kisdarázs belepetézik az üvegházi molytető petéjébe, amiben aztán kifejlődik majd a darázs, és így pusztítja el magát az üvegházi molytetőt. Ezek a darazsak nagyon iciri-picirik, negyede egy muslicának, nem is lehet látni szinte őt sem szabad szemmel. Emberre, állatra egyébként nem veszélyes, tehát nincs fullánkja, nem tud bántani. Ez kifejezetten a fehérlegyekre van specializálódva. Aztán vannak még olyan permetszerek, amik természetes módon vannak előállítva, tehát nem vegyszerek. Például ez a nímazál termék, ez egy fának a terméséből, illetve annak magjából, a nímfának a magjából van előállítva. Ez egy nagyon jó rovarölő és szelektív rovarölő. Ez egy úgymond idézőjelbe egy idegméreg, ami megbénítja az idegeit, az izmait azoknak a rovaroknak, akik abból a növényből táplálkoznak, amivel ez le lett fújva. A másik szintén egy nagyon jó szer, ez egy narancsolajos szer, ez a rovarokon kívül nagyon jó egyébként a penészgombák ellen is, tehát abba is nagyon sokat tud segíteni kertészkedés közben. És hát ugye ott vannak még a katicabogarak, meg az egyéb saját a mi hazánkban, Magyarországon is megtalálható állatok. Én nagyon szeretem egyébként, amikor él a kert. Éppen ezért én oda szoktam arra figyelni, hogy ne írtsak ki minden kártevőt, mert hogy szépek a katicák, szeretnénk katicákat a kertünkbe és egyéb hasznos rovarokat, de ezek sajnos csak akkor fognak jönni, hogyha vannak kártevők is, amikkel táplálkoznak. Szóval én szeretem, hogyha megvan az az egészséges egyensúly a kertben, amit a hasznos rovarok fent tudnak tartani.